Nevező Gábor vagyok, Sorki kápolna polgármestere. Sorki Tótfalut 1411-ben említik először, a település két részből áll, Kápolna és Tótfalu. Mai napig nem épült össze a két település, két különálló részből áll. Jelenleg 246 fő a lakosok száma. Megoszlik idősek és fiatalkorúakra. Sorki kápolna közel van Szombathelyhez, Vasvárhoz és Körmenthez, tehát 12 kilométeres vonzáskörzetben lakunk. Könnyen elérhetőek a városok által nyújtott szolgáltatások. A településen is megtalálhatóak az alapvető, ellátáshoz szükséges létesítmények, például élelmiszerbolt, orvosi ellátás, művelődési ház. A szomszédos településen pékség működik. A fiatalok szemszögéből ösztönző lehet a településre költözéskor, hogy az önkormányzat letelepedési támogatást tud nyújtani. Első házhoz jutásnál ezzel tudjuk segíteni a fiatalokat Sorki kápolnán. Az óvodai ellátás biztosított Sorokpolány és Sorki falu településeken. Választani lehet, hogy ki hova szeretné vinni a gyermekét óvodába. Sorokpolányban hamarosan meg fog valósulni egy projekt keretében a bölcsöde, ami által a szülők könnyebben vissza tudnak menni, dolgozni. Általános iskolai lehetőség Sorki faludon van. Oda lehet beiratni a gyerekeket. A gyerekeket falugondnoki szolgálat keretében falubusszal szállítjuk az intézménybe. A településen minden rendezvényt igyekszünk megtartani, amik hagyományhoz kötöttek, karácsony, nemzeti ünnepek, húsvét, májusi ünnepségek, gyermeknap, születi mulatság. Próbáljuk a lakosságot ösztönözni, hogy még nagyobb közösséget tudjunk kovácsolni, és hogy együtt legyünk. A településen katolikus, református és evangélikus vallásúak élnek. A tótfalusi részen található a református imaház, ahol gyakorolják a hitvallásukat a reformátusok. A katolikusok pedig Sorokpolányban a Nagyboldogasszony templomban tudják gyakorolni a hitéletüket. A református imaházban minden második hétvégén van istentisztelet. Az Esperes úr egyházas Rátócról jár ide, így vallás szempontjából is próbálja összetartani a településen élőket. Sorki kápolnán sokan élnek mezőgazdasági tevékenységből. Jó páran művelnek földet, tartanak házi állatot. Még nem tűntek el Sorki kápolnáról a régi falusi szokások. Vannak háztáji tartásban tartott sertések, tyúkok, nyulak, amik saját hasznosításra tartanak az emberek. Munkalehetőséget a Sorokpolányi Vasi Agro Pannónia Kft. Biztosít. A település Szombathely, Körment és Vasvár közigazgatási metszésében helyezkedik el. Természeti adottságait megtartva helyi értékeit őrzi, nem változott meg az elmúlt 100 évben. Ugyanúgy megmaradt a falusi formája, mint ahogyan ezt régen alapították. A településen kerékpáros pihenőhely került kialakításra egy pályázat keretében, ami könnyebben megközelíthető turisztika szempontból. Érdekességeket tudunk nyújtani az ide látogató kerékpározóknak. Meg tudják tekinteni mindkét haranglábunkat, melyek a Kossuth Lajos utca közepén és a Dózsa György utca elején található, frekventált helyen találhatják, valamint a református imaházat, melyre büszkék vagyunk.